És vissza is tértünk a Noise of Mist, illetve a Filthy Casual közötti játékkal. Igen, üdvözlünk mindenkit. És megérkezett minden játékos. Csak át is váltottunk a másik képre, hogy lássuk a játékon belül történő eseményeket. A két csapatban már be is lépett a Noise of Mist egyik játékos, a Haribo, illetve Lincoln is, illetve a Filthy Casual, azaz narancsárga színekben megjelenő csapat. Mindkét játékosa is belépett. Ez a meccs... Ilyen is ritkán van, nem? Hogy előbb kezdődik a meccs, mint a kitűzött időpont. Igen. De úgy látom, a csapatok már csak tűkön ültek, úgyhogy el is kezdték a mérkőzést. Hát ugye a Filthy Casualnak lett volna egy mérkőzés, nem tudom, hogy mi történt vele, mert ugye azt nem közvetítettük. Nekik volt ugye kiírva a mérkőzésük, az nem tudom, hogy ők hova lettek. És a Noise of Mist Noise of Mist szerzett egy gólt. gólt, Megszerezte az igen. első gólját. És a mérkőzés első gólját, itt láthatjuk, hogy megindul Lincoln, és egy balra fordulással átemeli az ellenfele feje fölött a labdát. Haribo indítja ezt a támadást Noise of Mist oldaláról, amit Lincoln játszik vissza, mivel az ő kapujuk felé pattant. És bemegy középre a labda. Kitért. Talán belövik. Nagyon Nem, volt. mind a két csapat elhibázta ezt, ugye? És így Haribo tudja Azért támadásszerűen ellenkező irányba vinni a labdát. mégiscsak a Noise of Mist kijött jobban ebből a összetűzésből, mert ők nem kaptak gólt. Igen, amit Master Snake blokkolt és játszotta vissza, de most Haribo megindult az ellenfél kapuja felé. Bejátszott a középre, mármint fallabdázni próbált, ugye, hogy bejátszik középre és gólt is szerez belőle, de nem úgy jött össze, mivel megérkezett Master Snake. Most a 50 Casual csapata kerülhet támadó pozícióba, de nem. Úgy látszik, Haribo védett. És ismét az ellenfél oldalán van a labda. Bejátsz a középre, szép érkezés lehet, és nem. Túl korán sajnos érkezett. nem találta. Lincoln túl korán Lincoln. érkezett. Skeleton Jack megpróbálja beadni középre, de nem találja el jól a labdát. Kell visszahozza egy kicsit, de sajnos Lincoln nem hagyja, és megindul az ellenfél kapuja felé. Haribo érkezhet, rossz szögbe találja el a labdát, így visszapattan a kapufáról. Itt Lincoln támadhat, beviszik középre, de szépen kijátsszák, Skeleton Jack védett. Skeleton Jacknek sikerült átemelni ellenfele fölött, azaz Haribo feje fölött a labdát. És ez megindított a támadást, amit Lincoln blokkolt, és ellentámadásba, azaz kontrába kezdtek. Na talán bepattan? Nem, szép. Skeleton ismét Jack véd. nagyon szépet védett. Haribo visszapattintja a labdát. Itt egy ellentámadás Noise of Mistről. De... 50 Casual megindult talán? Igen. Noise Nem of Mist 50, kerül- hanem Filthy Casual egyébként. Guilty? Ilyen Bocsánat. Filthy, nem 50. Kellene. Ott egy melléugrást láthattunk Lincoln részéről. Középen játszadoznak a labdával, de most... Talán gól lehet? Nem. Középpálya bal szélén játszottak pontosabban a labdával, ugye. És egy nagyon szép indítást láthattunk, már nem biztos, hogy is szerette volna Master Snake az indítást, de Skeleton Jack. Középre pattan a labda. És talán nem, kapufa. Master Snake kapura lőtte. Nem talált. Lincoln vezeti maga mellett a labdát, nem túl sok sikerrel. Master Snake jön és állítja meg, illetve próbálja megfordítani. De a Noise of Mist úgy dönt, hogy inkább akkor játékossal együtt küldi előre azt a labdát. Nem De sikerült. Skeleton Jack nagyon szépen kihozta a kapujuk elől. Ezáltal felszabadítva ott a légteret.
Talán? Nem. Mindig itt a kapufánál küzdnek, ha megfigyeled. Elég vicces. Mert ugye az a legkönnyebb, ugye gólt szerezni, hogy valamelyik oldalról bejátszunk középre, És csapattársam talán érkezik. Haribo, ha jól lövi vissza, Lönkornak, talán lehet egy gól, nem? Nem lett gól. Hárítanak. Nagyon szépen hárította a Féltik az OL csapata. Megindulást láthatunk a Féltik az OL Skeleton Jack részéről. Igen. Ugye, amit Skeleton Jack vezet, bejátszunk középre. Master Snake belőzvi, és gyönyörű szép nagyon kapufájt szép gól. gólt láthatunk Master Snake-től. Tehát hogy Skeleton Jack bejátszunk középre, és ráérkezik Master Snake egy nagyon szép fordulással. ...45 másodperc van hátra az első féltőből, és eddig döntetlen az állás. 2-1. 2-1-re javít a Noise of Mist csapata. Nagyon Épp, hogy szép, kimondtam, nagyon szép játékot Haribo. láthatunk a Noise of Mist részéről. Eddigi a legjobb játékuk szerintem. igen, szerintem is. Láttam pár meccsüket eddig, és hát mondhatom, hogy igen, szépen hozzák a formájukat. Összeszokottabban járnának, mint eddig. Nem akadályozzák annyira egymást. Jobban kezelik a labdát is. Mastersnek indítja ezt a támadást, amiből egy egyenlítő gól jöhet, mivel nincs ott senki védekezni, de pontosabban most értek vissza a Noise of Mist játékosai, hogy egy védekező pozíciót fel tudjanak gyorsan szedni magukra. Skeleton Illetve Jack ismétlen Lincoln. támadást indít. Lincoln érkezett ugye nagyobb szögből, illetve Haribo ért oda hamarabb. De Haribo ért oda hamarabb, nem illetve. Talán ez egy még bepattanhat, ha jól eltalálják. Nem, Haribo nagyon szépen kijátszotta oldalra a labdát, és most hagyják és leesni, le is ugye, pattan. hogy végre legyen az első félidőnek, amit 2-1-re nyert a Noise of Mist csapata. Hamarosan kezdődik a második félidő. Ha jól láttam, Lincolnnak elég magas pingje van. Reméljük, hogy ez nem befolyásolja a játékát. Hát egyenlőre úgy tűnik, hogy nem. 120-as pingje van ugye, de nem befolyásolja, illetve nekem is megnövekedett a pingem. Érdekes, lehet, hogy a játék szerverével van valami probléma. De úgy látom visszaugrott 100 alá 92-nál, úgyhogy 116 nem, jelenleg, megint felugrott. ami probléma lehet a szerverekkel. De a többi játékosnak nem olyan magas a pingje, de reméljük, hogy ez csak ilyen időszakos probléma nála. Ismételten megindul a játék. Skeleton A Jack first touch-ot próbálja Lincoln megfordítani a szerezte meg. labdát, igen. Mert ugye jelenleg egy támadás alatt vannak. Sarokba a szögletből kipattan a labdát, Haribo játsza vissza. Haribo visszajátsza, igen. Talán Meg Lincoln, ha középre. jól eltalálja. Nem de kell igen, eltalálnia, ahhoz, hogy nem bemenjen. is kellett, igen. A Haribo lövése nagyon szépen bepattant a kapuba. Sajnos Skeleton Jack kicsit ugrott, nem érte el. Tehát eddig az állás 3-1, ugye a Noise of Mist javára. 3-1 a Noise of Mist javára, szerintem ez az eddigi legjobb játékuk. Így van. És talán ezt meg is nyerik, mert ugye eddig, ha jól tudom, nyertes meccsük nem volt. Igen, én is ebben a tudatban vagyok, ugye, mármint hitben, hogy nem volt eddig még nyertes meccsük szerintem. De ahogy a Féltik az OL-nak se volt. Ó, talán Haribo vissza tudja lőni? Nagyon szép, Lincoln talán érkezhet a labdára? Nem, sajnos. Lincoln érkezett a Skeleton labdára, Jack. de Skeleton Jack ugye szépen hárította ezt az indulást. Na, most talán a Filthy Casual támadhat. Nem, Lincoln nagyon Lincoln szépen hárít. védett, illetve Haribo indul meg előre, de elugrik a És labda nem mellett. talált el a labdát jó irányból. Nagyon de szép. talán Lincoln. Lincoln egy befelé fordítással bejátszotta a kapunak a bal oldalára, bal alsó sarkába a labdát. Láthatjuk, hogy Látjuk, megindul, és egy nagyon szép bal befelé forgatásra. A Filthy Casualnak sincs eddig nyert meccse, most nézem itt a táblázatot. És eddig csak egy rugott góljuk van viszont. Ó, most már 2. Megindul a Filthy Casual, talán most belőhetik. És talán most belőhetik? Nem. Jack elhibázta. Haribo jött és nagyon szépet védett.
Master Snake nem hagyja a labdát. Nézd meg, bejátsz a középre. Talán Megpróbálja Skeleton Jack bejátszani, de érkezik rá, Haribo nem? megint nagyon szépet védett, ugye. Még ott marad. Skeleton Jack próbálja jó szögben eltalálni a labdát, bejátszani középre Master Snake-nek, de sajnos elütötték. Haribo megszerzi a labdát. Haribót össze-vissza rögdösi Mastersnek, hogy ne érjen a labda közelébe, ugye. Ismét egy helyzete van a Noise of Mistnek, amivel nem élt. De most megindulhat, és úgy És egy látszik, nagyon hogy... szép gólt lőtt megvan a gól. Skeleton Jack önmaga feláldozásával, ugye. 4-2 az állás. Itt látszik, hogy megindul, eltalálja. És ahogy fordulna balra, oldalról beleérkezik Lincoln, hogyha jól láttam. Igen, most már csak így bosszúból, hogy ez a gól már úgyis megvan. Miért is ne robbantsuk fel, ugye? Nagyon szép védést láthatunk Talán Lincolntól. most érkezik a Skeleton Jack szépen, És gyönyörű. 2-2-re fordította az állást, és jelenleg 4-3. 4-3? 4-3, Így egy van. góllal vezet pontosan a Noise of Mist csapata. Talán még egyenlíteni is tudnak, illetve megszerezhetik a Vezetést a Filthy Casual. Amíg az idő ott fent az nem jár le, addig akármi megtörténhet ugye ebbe a játékba, mivel egészen addig megy a játék, amíg a labda nem ér földet. És bepattan. Nagyon szép lövést láthatunk, Lincolntól hátulról néztük ugye Haribo szemszögéből, mivel, de most meg visszajátszásban meg tudjuk nézni, hogy mi is történt pontosan. Igen, Lincoln átemelte mind a két játékos fölt a labdát és bevitte a kapuba. Tehát a két gólos pontkülönbség megmarad most még. Egyenlőre. Ez egy nagyon szép előreindítás lehet a Filthy Casual részére, Master Snake de úrik, de nem Haribo találja. eltalálta a labdát ezáltal. És ott Na, egy talán beadja, és nagyon kipattan, és elhibázta. mind a két Master játékos Snake nagyon sajnos csúnyán elhibázta. Igen, pedig ezzel visszahozhat volna magukat. Nem baj, még nincs vége a második félidőnek. Kevesebb mint 2 percük van az egyenlítésre, illetve a vezetés megszerzésére. Haribo jobban ért bele a labdába, mint Támadó pozícióban a Noise of Mist csapata, és be is Noise of járták. Mist még egy gólt szerzett magának, ezzel 3 gólra növelve a gólkülönbségüket. Így az állás 6-3. Lincoln, illetve Master Snake indulnak a labdára, amiből utána Skeleton Jack viszi tovább sárga oldalról. Noise of Mist csapatából Lincoln És próbál illetve egy gólt helyzetet szerezni, látunk, Haribo elő, de de sikerült Nagyon blokkolni szépen. a Jacknek ugye ezt az indulást. Aztán Haribo érkezett, nem jó szögbe, ugye ahogy mondta kollégám is, és nem, ezáltal nem sikerült gólt szerezniük. talán a Filthy Casual most összeszedi magát és belövi. Nem, kipattan a labda, Haribo hárít. Haribo bejátszik középre a labdát, Jobb amire helyzet. érkezik Lincoln, és Lincoln egy nagyon szép rálő. gólt láthatunk Lincolntól, amiben Meg is van. ugye Haribo adta neki a gólpaszt, ahogy látod, falra felpattintva bejátszott a középre, aztán Skeleton Jacket arrébb lökve tisztította meg az utat Lincoln számára. Ugye láthatjuk azt, hogy a Noise of Mist elég sokat fejlődött a legutóbbi tegnapi játéka után. Talán tegnap Igen, játszottak igen. utoljára, jól emlékszem? Igen, tegnap játszottak valóban. Nagyon szép gól. És ha jól emlékszem, 15-2-re kaptak ki, vagy valahogy így. Igen, Ugye? nagyon sokat fejlődtek tegnap óta, mert láthattuk az előbb is, hogy Haribo visszaindult egyenesen a kapuba indítás helyett, és Lincolnra bízta az indítást. De most jelenleg Haribónak kell indulnia. De a Skeleton Jacknek, mivel ők voltak legközelebb a labdához. Master Snake nagyon szépen eljátszotta Haribo feje fölött a labdát. Na, itt egy lehetőség, Master Snake talán jó szögbe eltalálja, és nem. Túl Nem kell hamar ugrik el, de eltalálnia, bepattan. de végiggrul ugye a pályán. 33 másodperc. Itt nagyon jól van el a tudta ugye találni, és innen begurulta, bepattogott a labda a kapuba.
Haribo se bírt jól felugrani, Master Snake inkább Haribót lökte félre, mint hogy a labdát bepattintsa. Hát igazából senkit nem talált el, nem tudom, hogy ugyanazt a meccset nézzük-e. Én úgy láttam, mint hogy Haribót sodorta volna arrébb. Nem, egymás alatt ugrottak. Haribo alacsonyabban volt, mint Master Snake, úgyhogy egymás közelébe se értek. Egy rossz érkezést láthattunk Jacktől. És most megindul a Noise of Mist. Vagy nem. Befelé pattan a labda, középpályára, Még ezt a támadást befejezhetik. de nem. Guilty Casual, Skeleton Jack jött és blokkolta ugye, lepattant. és Így itt van. van a 8 meccsnek a végeredménye. Vagy Tehát az előzővel 9-esnek elnézést. összesítve ugye 8-4 lett a végeredmény. Pontosan, és nem sokára érkezik a harci tandem kecske meccse a patkányok ellen, mert a harci tandem kecske ugye eltelt a 9 órára. Úgyhogy hamarosan jövünk.